Sziasztok! Itt vagyunk kint ma a Lovardában, és ebben a videóban meg szeretném nektek mutatni, hogy a legegyszerűbb és a legjobb egy sörényt levágni, mondjuk egy versenylónak vagy egy ugrólónak. El fogom magyarázni nektek, hogy miért érdemes sörényt vágni, és igen, tiara lesz az alany, akit az előző videóban már megmutattam nektek. Ami kelleni fog nektek ehhez a művelethez, az egy éresolló, egy sűrűágú trimmelőfésű és egy spritznis flakon. Függően attól, hogy milyen hosszú lónak a sörénye, vagy egy trimmelőfésűvel, amit az előbb mutattam, vagy pedig egy rendes sörénykefével ki kell bontani a lónak a sörényét. A trimmelő azért jó, mert sűrűágú és a halott, illetve a fölösleges szálakat egész könnyen kiszedi. A következő az a spritznis flakon, amit vízzel feltöltötök. Én ezt arra szoktam használni, hogy lelapítsam a sörényt, illetve az összes szálat szépen szálirányba le tudjam fésülni a lónak. Még egyszer áthúzom a fésűvel. Itt látni fogom, hogy hol érte elég víz és hol kell még rá spriccelni. Az első dolog, amit én szoktam csinálni, az ennek a résznek a kivágása, ugyanis ha fölnyergétek a lovat, akkor láthatjátok, hogy legalább idáig a nyereg alátét befedi, így hát ez a sörényrész fölösleges, sőt zavaró is lehet, és fel is törheti a lovat. Úgyhogy én erre azt javaslom nektek, hogy fölfelé, felemelve megfogjátok, és minél közelebb a ló marjához levágjátok. Először elég csak így körülbelül, majd ha az egész le van vágva, akkor lehet rajta változtatni. Következő, amit leszeretnék vágni, hogy hagyja a tiara, az itt az üstök és a sörény között. Ez azért fontos, mert így sokkal könnyebb fölkontározni, fölkötőfékezni a lovat, ugyanis van itt egy kis üres rész, feltesszük rá akármit is akarunk, kötőféket, kapicánt vagy kantárt, és el tudjuk rögtön választani a sörényt az üstöktől. Úgyhogy most ezt fogom megpróbálni levágni. Ez sokkal egyszerűbb, hogyha van nyírógépetek, vagy ismerősötök, akinek van nyírógépe, akkor ezt mindenképpen azzal csináljátok, mert sokkal szebb lesz. Én most az ollóval fogok gazdálkodni. Na, én ollóval ennyire tudtam levágni, igyekeztem egyenesre és egyenletesre, nerd meg az órámat, Husi. Itt ez a távolság, igazából gondolkoztam rajta, van, aki rövidebben vágja, van, aki hosszabban, ez teljesen preferencia kérdése, hogy ki mennyit vág ki, van, aki tényleg csak egy 2-3 centit, hogy a kantár elférjen, van, aki sokkal többet, ezt ti döntitek el, hogy nektek mi a kényelmes, én körülbelül egy 10 centit szoktam kivágni. Szerintem így sokkal egyszerűbb. Szóval azt a technikát szeretném bemutatni nektek, csak nem itt, ezt már itt levágtam neki, mert ez nagyon babasörény, hogy sréhen fölfelé így apró vágásokkal haladtok köztiara.
Kész vagyok az első vonallal, mint láthatjátok itt a végén sokkal rövidebbre nyírtam, ez nálam a sörény végére utal, amit ugye itt kivágtunk, mert ez itt szokott kezdődni. Én szeretem itt ugyanezt megcsinálni, van, aki ugyanarra a hosszra hagyja, ez a ti döntésetek. És akkor első nyírás után ez az eredmény, most jönnek a kis javítások. Na, kész vagyunk, 3-szor mentem végig a lósörényen, természetesen annyiszor mentek végig, ahányszor akartok, ezen még lehet precízkedni. Most egy 3 éves lóról van szó, akit én először nyírtam meg, úgy gondolom, hogy egy első próbálkozásnak ez nem rossz. Én azt a hibát elkövettem, hogy nem mozgattam le a lovat előtte, így annyira nem volt nyugodt, meleg van és a bogarak is sajnos nagyon irritálják, illetve amit még tudok nektek javasolni az az, hogy ha lehet, akkor két oldalról kössétek ki a lovat, sokkal kevesebbet fog mozogni, és sokkal kevesebbet tud belerondítani a munkába. Ez a ferdevágás azért volt fontos, és szerintem azért hasznos, mert az egyenes vágásnál, mivel ívelt a lónak a nyaka, hajlamosak vagyunk ferdén vágni. Tehát így. És ennél a vágásnál pedig az a jó, hogy tényleg végig tudod követni a lónak a vonalát. Üstökvágás. Nos, ez az, amiben nem tudok nektek tanácsot adni, ugyanis az összes lovamnak eddig ennyi üstöke volt, és úgy gondolom, hogy ezt nem nagyon kell vágdosni. A nagyon max, amit itt tudok mondani, mivel ez már egy jó ideje nő, hogy tényleg csak ennyit lecsippenteni belőle, hogy frissüljenek a végek. Egyébként, hogyha nektek van ötletetek, és mondjuk dússörényű és dús üstökű lovatok, akkor nyugodtan küldjetek ötleteket, hogy ti hogy vágjátok az üstökét, kommentbe, esetleg Facebookon, Instagramon, ahol csak elértek, és akkor csinálok majd egy olyan videót is. Elérkeztünk a farokhoz. A farokból is nyilván kell néha vágni, versenyen, illetve mindenféle rendezvényen. Jól néz ki, hogyha a lónak a farka egyenesre van vágva, és sokkal igényesebb. Először is nyilván ki kell bontani, hogy lássuk, hogy melyik szál hova ér, és ehhez mindenképpen ajánlok nektek akármilyen szőrfényt vagy sörényfényt, azzal be kell fújni, egy kicsit hagyni, hogy beleivódjon, és utána szépen kibogozni. Fontos, hogy a farokrépa mentén oldalt egy ilyen sűrű ágú fésűvel mindig végigmenjetek, mert amint láthatjátok, a sok fölösleges kis szálat kihozza. Van, aki azt mondja, hogy nem szabad nagyon tépkedni, én azt vallom, nyilván nem kell tépni, mint egy állat, de szerintem fontos, hogyha kijönnek ezek az elhalt és fölösleges szálak, és sokkal egészségesebben fogja tartani a lónak a farkát. Azt szokták mondani a diugratók, hogy csánk alá 10 centivel, ez körülbelül itt van. Na most sokszor elkövetjük azt a hibát, hogy így lehúzzuk a lónak a farkát és így mérjük, és azt nem vesszük bele, hogy a ló általában így mozog, tehát sokkal följebb kerül a farka, így én nektek egy 15 centit mondok így inkább, ami azt jelenti, hogy körülbelül itt kell levágni a lónak a farkát. Én szeretem a hosszú lófarkat, úgyhogy ezt most nem fogom megcsinálni, hagyom neki nőni. Aztán lehet, hogy egyszer megbolondulok és levágom. Köszönöm, hogy végignéztétek a videómat, remélem tetszett.
Ha igen, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és nyomjátok meg a csengőt, hogy értesüljetek a legújabb videóimról. Sziasztok!